Folytatódik a napi aktuális, köszöntöm Önöket. Hajnalban több erős földrengés is megrázta Törökországot és Szíriát. A reggeli rengés epicentruma 18 kilométer mélyen volt. Lehet látni itt a kivetítőn, hogy pontosan hol voltak Törökországnak a déli részén. A legnagyobb rengésnél 7,8-es erősségű földrengést mértek, majd nem sokkal fél 12 után pedig egy újabb erős 7,7-es erősségű rengés volt. Ekközben egyébként több mint 40-50 utórengés is volt, emiatt a lakosság hatalmas pánikot érzett, kimenekültek rengetegen az utcára, hiszen nem tudták, hogy mikor következik be egy újabb erős földrengés. A tragédiában már több mint 2300-an vesztették életüket, és több mint 10 000-re tehető a sérültek száma. A török hatóságok éppen ezért egy 4-es számú veszélyhelyzetet hirdettek, ami azt jelenti, hogy nemzetközi segítséget is kértek, többek között Magyarország is felajánlotta azonnal a segítségét. És ezek a földmozgások Szíria északi részét is sújtották. A beszámolók szerint Aleppóban is több ház összedőlt, itt legalább 380-400 körül lehet a halálos áldozatok száma, de több mint 1000 sebesült rekedhetett a romok alatt. És a külügyminisztérium értesítése szerint egyetlen olyan magyar szeméről tudnak, aki a tragédia sújtotta övezetben tartózkodik, vele folyamatosan tartják a kapcsolatot, és Szijjártó Péter közölte, 213 magyar állampolgár kért konzuli védelmet, és nekik pedig elmondták, hogy mely területekre ne menjenek el. És ezzel a témával folytatjuk. Lehocki Lászlóval fogok beszélgetni, a Spider mentőcsapat vezetőjével. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ön többször járt Törökországban, ugye ugyanilyen földrengéses helyzetben. Mikor tudnak indulni, milyen tapasztalatokat gyűjtöttek, hogyan tudnak segíteni ilyenkor a romok alatt rekedt embereken? Igazából már 1998-ban jártam én Adana és Ceyhan tartományban. Ugyanez a térség van most megint veszélyben. Igazából készenlétben vagyunk, folyamatos az érintkezés a kintiekkel, tehát dolgozzuk az adatokat, össze van készítve a felszerelés. Itt mi kutyákkal tudunk menni segíteni a kutatásban, részt venni, és ami fontos, hogy külön jelzik a kutyák az élő és halott személyek helyét, tehát így meg lehet gyorsítani a mentési folyamatot is. Ugye azt lehet tudni a belügyminisztérium értesítése vagy információi alapján, hogy 50 tűzoltó és 2 kereső, mentő kutya ment ki, akkor hozzájuk csatlakoznának önök is? Hát igazából ők egy külön egységet képeznek, mi önkéntesek vagyunk, és tulajdonképpen mi eddig is így végeztük a feladatot, tehát ebbe a keretbe mi nem fértünk be, de viszont az eddigi tapasztalatok alapján itt a nagykövetség ismer minket, és tulajdonképpen ezen keresztül próbálunk kijutni, és vizsgáljuk, hogy milyen járat van, ami esetleg elvisz minket, és a helyszínre tud juttatni. Egyébként hogyan tudnak segíteni, hogyan tudnak dolgozni ilyen katasztrófa sújtotta területeken? Említette a kutyákat, mennyi idő alatt tudják megtalálni az embereket, hogyan tudják kiszabadítani a romok alól? Hát igazából egy kutya több száz embernek tud munkát adni, főleg úgy mondom, hogy szelektáltan jelez. Ugyanez történt az összes földrengésnél, tehát amikor már a túlélés esélye is már kritikussá vált, akkor mi még mindig dolgoztunk, és az elhunytak helyét a gépek előtt meg tudtuk mutatni, és így meg tudták adni a kegyeletet az elhunytaknak is. De igazából az első 3 nap, ami nagyon fontos, akkor van túlélési esély. 5 napig még lehet találni túlélőt, csoda folytán akár még a 10. nap is, de onnantól az 5 nap után már négyzetesen csökken a túlélés esélye, látva itt az időjárási viszonyokat is, tehát meg a stressz helyzetet, tehát nagyon, nagyon rossz helyzetben van, aki még a romok alatt van, és azért kéne minél hamarabb segíteni rajtuk. 99-ben túlzás nélkül állítható, hogy világhírűvé vált Mancs kutyával együtt, hiszen egy kislányt sikerült kimenteni a romok alól. Véleménye szerint várható az, vagy lehetséges az, hogy még ennyi idő után is találhatnak túlélőket a romok alatt? Természetesen igazából több embert megtaláltunk, ez azt jelenti, hogy szintidőn belül, tehát ez a 3 napon belüli szintidőn belül, de ez azért volt már szenzáció, mert a gépek előtt sikerült megtalálni a kislányt, és 82 óra után. Tehát én azt mondom, hogy a remény hal meg a legkésőbb,
Tehát amíg romok vannak, embereket keresnek, addig mindig dolgozni kell, tehát ezért van az önkéntes, hogy ezt végezze. Igen, és nagyon sok ország azonnal felajánlotta a segítségét, ugye Magyarország is, Izrael is, Oroszország, Ukrajna is egyébként. Hogyan tudják ilyenkor a török hatóságok összehangolni a nemzetközi mentőcsapatok működését, hiszen a legfontosabb az, hogy nehogy véletlenül egymás munkáját végezzék el? Igazából már sajnos azt kell mondanom, hogy a törököknek rutinja van ebben, tehát a sok földrengés megedzette őket, akár szervezés irányítási feladatokra, illetve műszakilag is fel vannak készülve, de természetesen ez egy olyan nagy horderejű dolog, amit önállóan nem tudnak megoldani, tehát ezért kértek nemzetközi segítséget. És mint mondtam, első ízben a kutatás a legfontosabb, a túlélőknek a ellátása, akár orvosi, akár helyileg, hogy legyen hol aludni, tehát ne a hidegbe, sátrakba legyenek, hanem valamilyen biztonságos helyen, illetve itt a kommunikációnak a fenntartása, tehát nagyon sok feladat, sőt még a rendet is fenn kell tartani, mert ilyenkor tényleg elszabadul minden, és az első 3 napban fel kell, hogy álljon egy olyan stáb, aki tényleg ura tud lenni a helyzetnek. Igen, ön említett, hogy a törököknek van ebben tapasztalata, ugye itt egy komoly szeizmológiai törésvonalon fekszenek ezek a települések, és nagyon gyakoriak lehetnek itt a földrengések. Hogyan lehet erre felkészülni? Tehát a lakosságot például fel tudják készíteni, hogy bármikor megrenghet a föld, és ilyen tragédia történik? Hát igazából ezek az emberek tudják nagyon jól, hogy hol élnek, tehát készülnek erre, tehát mindenféleképp össze van készítve egy minimál csomagjuk, és tulajdonképpen felkészülni lehet, csak előrejelezni nem lehet ezeket a dolgokat. Tehát pontosan ez a probléma a mentésnél is most, hogy a utórengések is majdnem olyan erősek, mint egy igazi földrengés. Tehát ott, ha bebújik valaki a romok alá kutatni, és jön egy ilyen utórengés, hát Isten irgalmazzon neki is, hogy ő is bajba kerülhet. Lehocki László, köszönjük szépen, hogy a rendelkezésünkre állt.